Sziasztok, Kovács Kornél vagyok, a Pesti Pipi Vác egyik tulajdonosa, és ma tartottuk az üzletünk megnyitóját. Az előzetes utcajelzések alapján számítottunk arra, hogy sokan szeretitek a Pesti Pipit Vácon, de most a megnyitó napján azt tapasztaltuk, hogy az előzetes várakozásokat sikerült felülmúlni. Először baráti társasággal lettünk a Pesti Pipiben, és mindenki nagyon elégedett volt a termékekkel, mindenkinek nagyon ízlett, és ekkor kezdtünk el gondolkodni, hogy szeretnénk egy saját üzletet, és ezután sikerült megnyitni a saját üzletünket itt Vácon. Az első gondolatom, ami eszembe jut a Pesti Pipiről, az az, hogy családbarát és egyszerre a fiatalokat is megszólítja, így minden igényt ki tudunk elégíteni, mindazok mellett, hogy egy nagyon finom, nagyon jó termék. Bíztunk a mai nap nagy sikerében, de azt látva, hogy sorban álltatok a pulthoz rendelést leadni, illetve az asztalokért és sorát konkrétan órákon keresztül szervizidőben, ez minden várakozásunkat felülmúlta. Egy nagyon jó csapat áll a cég háttere mögött, ezért minden konyhai és egyéb folyamat le van egyszerűsítve, így nagyon könnyű dolgunk van idézőjelben, de így is akad egy-két termék, ami azért kifog rajtunk, hogyha nem figyelünk oda. Ilyenek például a töltött húsok, nagyon fontos a panírozása, mivel frissen készítjük, hogy jól legyen panírozva és ne folyjon ki, erre nagyon figyelünk, illetve a szelethúsok, ez a fő termékünk, ez nagyon fontos, hogy ne legyen odaégetve, jól készüljön el, mindig roppanós és finom legyen, így kerüljön a burgerbe, illetve a tálakra is.